Ajkos, gyere! Rudi, gyere! Gyere! Na, Pajkos a vezető még. Így pont úgy jöttek be jó sorba. Ugye Viki már veszi? A Pajkostal már összebarátkoztam. Még nem. Szél, mondjad. Nem van. Hát jó kérdés. Valahol az asztalon, vagy nem tudom. Gyere távolabb, Anna. De nehogy lehet, hogy ott van elkaskodjanak. a tévé asztalon ott valahol. Nézd körül. Kezdődik a táp. Aha. Szia. Nem örülnek, hogy szétszörték itt. Nem, gyertek arrébb, Hanna. Gyertek arrébb. Adrián, gyere te is arrébb. Balzsán, Tehát, hogy viszont csukjuk be kettőt. János bácsi. gyere! Csukjuk be a izét, hallod? Amelyikben. Na, Mimike? Nem sokáig fogna az elmegy, de se foglalkozni. Nem. Például Mimikét. A Mimi az aranyosan bánja. Gyere, Mimi! Én majd a harcra leszek szívesen, hogy Mimi! leszek engedve. Vagy Mimi! Hát nem egy darabig még nem lesznek. Így megszokják egymást elemezni. Igen. Engedjük ki őket így! Hogyne. Ó, persze, villanypasztal Még meg azt keresztül kéne hozzá, hogy mennének. gyögge villanypasztal. Átmennek biztos rajta. Ő nem, ő egyedül szerintem nem menne. Hát nem ő. Az első, aki átmenne. Az biztos. Mimike utat törne többinek. Csak. Oda néz a bíbor. Ajkos kóstolgatja. De a bíborral vinnyog. Bíbor meg a bászán szerintem. Ajkos, ez még nem tudom, mit csinálj. Kóstolgatják egymást. Szeret is ezt csinálta velem a hafi. Mondom, hogy a Pajkos csinálja ezt. De a hafi is. Ez a Rudi. A Rudi. Aha. Rudolf. A Pajkos is provokálja a Rudit. Na, nem tudom, mi lesz itt kerekedés közben. Ez között lesz. Hát Pajkos és Rudi egyértelmű. Rossz korán kidőlt volna ma, Azt Az hiszem. biztos. ami volt régebben, tudod. Hát az mind a főt felszínén még árva. Főd alatt is... Pajkos! Főd fölött is, de ahol érintkezett a főd felszínével mind. Akkor Azt a- festenik vele az egyikkel bele a sárba hanyat, azt hiszem, hogy nélkül. Na, a Rudit nem is igazán érdekli már. Szokják elmegy mások harmadra. Tani, az kinek a moziával ment át? Tiéd, de. Tiéd, de. Akkor jó.